csatlakozva valamelyik nagyon tetszik, az harmadik osztályos legyen, jó? Az általános iskolás gyermekek szüleikkel együtt válogatnak a következő tanévhez szükséges tanszerek, eszközök között. Panna most kezdi az első osztályt, izgatottan szerezte be a mappákat, ceruzákat és minden mást, amit használni fog. Tolltartóm is megvan, meg a tornatáskám is megvan, meg ugye anyával még vettünk ilyen pólókat, az ilyen tornákra, meg futásokra, meg ilyenekre. Augusztus elején többen már elkezdték a felkészülést a szeptember 1-jei tanévkezdésre. A papírboltokban ilyenkor minden munkatársra szükség van, hiszen a segítség elkél a füzetek, a felszerelések kiválasztásánál. Tapasztaljuk, hogy most már ébredeznek a szülők és a gyerekek is. Mi úgy tudjuk segíteni, hogy az ára emelkedéseket úgy tudjuk kiszűrni, vagy legalábbis enyhíteni, hogy nagyon nagy mennyiséget berendeltünk ezekből a termékekből, tehát a termékeknek a 80%-ánál tudjuk tartani a júniusi árakat. Én azt gondolom, hogy ez egy segítség. A másik pedig, hogy egyeztetett listáink vannak a tanárnénikkel, tehát bejönnek a szülők, és akkor mi megyünk velük, és egyenként átbeszéljük, hogy melyik termékre van szükség, melyik az, ami megmaradt tavalyról. Sok iskolában tehát együttműködnek a tanárok a papírboltokkal, és listát állítanak össze a kívánalmakról. Ebben az üzletben az első osztályosok számára össze is készítik a csomagokat, nem kell időt tölteni a közös válogatással. Aki nem kapott listát a tanítótól, tanártól, érdemes felkeresnie az oktatási intézmény honlapját, hogy megtalálható-e, milyen termékeket kell megvásárolni őszre.